Achtung, Achtung, zöldövezet van, kérem szépen. Ezen az úton jöttem föl, azért pihegek egy kicsit. És hát arra megyek. A sűrű bozótosba. És ide fogok leülni. Bizony. És megmutatom, hogy mi kell egy túrázónak a táskájába. Mármint ez nem egy hatalmas nagy túra, mert azért itt lakom, nem messze. Most nem látszódik a buxus miatt. Hát ezt most eltakarja a fa. Igen. De nem baj. Tehát mi kell, hogyha elmész túrázni? Kicsike hátizsákom. Innivaló. Hát ez mindig kell. Tiszta vizet teszek bele, ti is így tegyétek. A víz a legjobb. Kólát meg ezeket a sok szart felejtsétek el. Hát egy kis harapnivaló, hát ha megéhezem, de nem éheztem meg, ugye, amit tegnap csináltam, a jó kis hajdinás kréker. Papírzsepi, az mindig jó. Kullancs. Kullancs téma nagyon fontos. Bekentem magam zsájaolajjal. Teljesen mindegy, hogy milyen olaj, valamilyen nagyon-nagyon intenzív olaj kell, tehát az eukaliptuszolaj, a mentaolaj, nekem a zsája van, de hát bármilyen olajat rákensz, azt nem szeretik ezek a kis állatkák. Úgyhogy ezeket a vegyszeres izéket én nem igazán használom, nem szeretem nagyon használni. Úgyhogy kókuszolaj is jó. Na most ez a zacsi, ez nagyon fontos zacsi, mert ebbe elhoztam 2 répát, az egyiket már meg kellett tennem, másikba pedig lándzsás útifüveket gyűjtöttem, de akarok még gyermekláncföl, tehát pitypanglevelet is, meg egy kis csalánt is gyűjteni. Tehát ugye, hogyha benne van a répa, akkor nem szerencsés a csalánt belerakni, akkor nem tudok nagyon belenyúkálni. Hát meg gondoltam, hogy 1-2 részletet elolvasok, mert most vettem meg Dr. Campbellnek a könyvét, a China Study, vagy Kína tanulmány. Láttam most a Facebookon, nagyon-nagyon hirdették ezt. Én már régóta meg akartam ezt a könyvet venni. Ez egy eszméletlen jó könyv arról, hogy hogyan bizonyítják tudományosan, hogy a vegán életmód az egészséges, illetve a rákbetegeknél visszafordította a betegséget. És tulajdonképpen igazat adok abszolút ennek a professzornak, mert az egyik ismerősöm az hasnyálmirigyrákban szenvedett, és hát a hasnyálmirigyrák az olyan 3 hónapos lefolyású, és utána az ember kinyugvan, rohadt gyorsan, és ez már végül is, amikor diagnosztizálták, ez már 2 éve volt, és ő nyers vegán életmóddal abszolút visszafordította a rákot, és a legutóbbi vizsgálat alapján pedig el is tűnt neki. Tehát abszolút eltűnt neki a rák. Tehát ez olyan, mint egy csoda. Úgyhogy érdemes elolvasni ezt a könyvet, ajánlom mindenkinek. Én most ezt fogom olvasgatni egy 5-10 percet, mert az erdő ez olyan jó nyugis, és ilyenkor az ember egy kicsit elmélkedhet, meg egy kicsit meditálhat, meg egy kicsit olvasgathat, úgyhogy mindenkinek ajánlom, hogyha van lehetőségetek erdőbe menni, bükkbe menni, Mátrába menni, Normafához. Aki az Alföldön lakik, az menjen csak egyszerűen a pusztába ki, és élvezze a szellőt. Úgyhogy peace and love and go vegan.